stílus és a brand mindig a legfontosabb, és ezt mindig építeni kell. 27 évesen lettem polgármester, meg országgyűlési képviselő. A hatalom nem javítja az ember lelkét, meg erkölcsét, ezt tudom mondani. Önnek én jutok mindenről az eszébe. Remélem, hogy ezt a speciális érdeklődést más minisztertársammal is megosztja majd. Kérem, hogy tisztelettel beszéljenek egymással, ne adjanak okot félreérthető mondatokra. Elnök úr, minden tiszteletem, de ez egyáltalán nem volt félreérthető, ez egy kőkemény szexizmus volt Lázár János részéről, amit én a leghatározottabban itt és most minden nőtársam nevében visszautasítok. Hogy nem akartam megbántani vagy felidegesíteni, valószínű félreértette a megjegyzésemet, eszembe sem jutott ilyesmi önnel kapcsolatban. Nem azzal akarok jófej lenni és jó politikus lenni, hogy milyen a feleségem, vagy milyen cuki gyerekeim vannak. Milyen van a gyereknek? Átváltották az euróbetétet, átváltották a svájci betétet. Azt remélem, hogy a hódmezővásárhelyi lányos anyukák legalább ebből a közérdekű tájékoztatásból érzékelték, hogy 20 év múlva jó parti lehet Lázár János Boldizsárból, hogyha a kamat és a forint euró árfolyam az jól alakul a következő években. Én soha nem szégyeltem, hogy mi van, én dolgozok keményen. Én abban a millióben nőttem föl, hogy a munka nem szégyen, a munka eredményét se kell szégyelni, az ember kaparjon, gyűjtsön, építkezzen kockáról kockára. Aki erre nem képes, akinek nincs semmije, az annyit is ér. Azt gondolom, aki nem vitte semmire az életbe, az annyit is ér, ezt tudom mondani. Aznak annyi az élete, ez az én véleményem egyébként. Óriási is van a változásra. Mi mindannyian, akik összefogtunk, jobb és baloldaliak, keresztények, zsidók, ateisták, cigányok is, nem cigányok, minden tisztességes, becsületes magyar ember. Mi hiszünk a szeretet erejében, mi hiszünk abban, hogy egy tisztességes európai országban jobb lesz élni nekünk, és ide haza fognak térni még azok a honfitársaink is, akik eddig elmentek. Mi megértettük azt, hogy abból a mély gödörből, ahova Orbán Viktor sodort ezt az országot, ebből a mély gödörből a kiárat nem jobbra van és nem balra, hanem csak felfelé. Hajrá ellenzék és összefogás! Hajrá Magyarország! Április 3-án váltsuk le 1000 éves történelmünk a legkorruptabb kormányát, váltsuk le Orbán Viktort, és váltsuk le Lázár Jánost! Mi válasszuk Európát, válasszuk a békét.